Köszöntöm Önöket a Kistelekvárosi Televízió augusztus 21-i adásában. Kérem tekintsék meg képes műsorismertetőnket. A Kisteleki Általános Iskola 2020-2021-es tanévkezdéséről kérdeztük Papné Guba Évát, az iskola igazgatóját. A Kisteleki Általános Iskola igazgatóját, Papné Guba Évát kérdezzük a 2020-21-es tanévről. Először is köszöntöm Önt. Mik várhatóak ebben a tanévben? Mit tudhatunk erről? Hát nagyon-nagyon nagy szeretettel és nagyon nagy izgalommal várjuk a tanulóinkat, hogy újra az iskola falai között köszönthessük őket, hiszen az elmúlt tanév az nem egészen úgy ért véget, ahogyan szerettük volna, de most nagyon bizakodók vagyunk, hogy a 2020-21-es tanév az rendben el tud indulni, és reményeink szerint rendben végezni is fogunk. Több mint 540 tanuló kezdi meg idén a tanulmányait egy Kisteleki Általános Iskolában. Számukra augusztus végén, augusztus 26-án, 27-én és 28-án, szerda, csütörtök és péntek délután 15 és 19 óra között fogjuk a tankönyveket osztani. Minden tanuló számára ebben a tanévben is ingyenes a tankönyv, tehát semmiféle igazolás, jövedelemigazolás, családi állapotról való nyilatkozat nem szükséges hozzá, úgyhogy mindannyian ingyen kapják majd a tankönyveket. A tankönyvek 14-én fognak megérkezni az iskolába, és reményeink szerint hiánytalanul át is fogjuk tudni adni a gyerekek számára. Az ünnepélyes tanévnyitót augusztus 31-én, hétfőn délután 17 órakor tervezzük itt az iskola udvarán, és nagyon bizakodóak vagyunk, hogy egy sikeres tanévet fogunk tudni elindítani, és rendben iskolába járással fogjuk tudni ezt a tanévet végigvinni. Várható-e bármiféle rendkívüli intézkedés ebben a tanévben a tanévkezdéskor? Természetesen fokozatosan figyelemmel kísérjük a híreket és azokat az utasításokat, amelyeket a fenntartó rendel el számunkra. Nagyon-nagyon szépen szeretném kérni leginkább a szülőket arra, hogyha bárki lázas, beteg, rossz közérzettel, influenza-szerű tünetekkel rendelkezik, akkor azokat a kisgyereket ne engedjék iskolába. Tehát most nincs egyelőre olyan megkötés és szabályozás, hogy mennyi létszámmal, milyen feltételek mellett indíthatjuk el a tanévet. Egyelőre azt gondoljuk, hogy normál menetben fog tudni indulni minden, de bízunk benne, hogy ez így is marad. Természetesen az iskola dolgozói rendkívüli módon figyelnek arra, hogy a fertőtlenítés és a higiéniai feltételek azok megfelelően biztosítva legyenek minden tanuló, minden itt dolgozó számára, úgyhogy hogy ebben biztosan, hogy előrelépés is történt, de azt gondolom, hogy nagyon fontos a szülőkkel a nagyon szoros együttműködés, a gyerekek egészsége és mindannyiunk egészsége és védelme érdekében. A nyár hátra lévő részére mindenkinek kellemes kikapcsolódást és jó pihenést, feltöltődést kívánok. És azt gondolom, hogy nagyon-nagyon várjuk mindannyian, szerintem a tanulók és a pedagógusok egyaránt, hogy újra itt találkozhassunk az iskola falai között. Az Árpád Fejedelem Katolikus Gimnázium és Technikum 2020-2021-es tanévéről kérdeztük a gimnázium igazgatóját, Tóth Gabriellát. A Kisteleki Árpád Fejedelem Katolikus Gimnázium és Szakgimnázium igazgatóját, Tóth Gabriellát kérdezzük a 2020-21-es tanévről. Először is köszöntöm Önt. Mit tudhatunk, mi várható ebben a tanévben? Én is szeretettel köszöntök mindenkit.
Hát rögtön azzal kezdeném, hogy július 1-től már Árpád Velem Katolikus Gimnázium és Technikuma nevünk, ugye a szakképzés átszervezése miatt ez bennünket is érintett ez a változás. Egyelőre csak a nevünket érinti, hiszen technikumi osztály az nem fog indulni 9. évfolyamtól, viszont már felmenő rendszerben minden egyes eddigi szakgimnáziumi osztályt is, ugye informatikai szakgimnázium osztályainkat, azokat is technikumi osztályoknak hívják a jövőben, tehát ez már egy fajta változás. Mi úgy tervezzük a tanévkezdést 2020. szeptember 1-én, ahogy például a tavalyi tanévben elkezdtük. Mindenféleképpen jó lenne már személyesen találkozni a diákokkal, hiszen a tanévzárás is elég szűk körben osztályszinten történt meg a bizonyítványok kiosztásával, tehát nem volt sem tanévzár ünnepség, ugye március közepétől kezdve viszont csak online oktatás formájában láthattuk a diákokat. Én azt gondolom, hogy most minden arra mutat, hogy elkezdeni mindenféleképpen el tudjuk kezdeni a tanévet a rendes mederben. Tehát mi is szeptember 1-én reggel 8 órakor kezdjük a tanévnyitó ünnepségünkkel a tanítást, és utána meg az osztályfőnöki órákkal. Most egy gimnáziumi osztály indul az első évfolyamon, a 9. évfolyamon. Az ő számukra már hagyományosan a tanévkezdés megelőzően egy kis gólyatábort szoktunk tartani. Ez valóban nevezhető tábornak, hiszen két napos elfoglaltságról van szó. Most is 28-29-én tartjuk számukra. Ópuszteszeren a plébániának a vendégházát szoktuk ilyenkor megkapni Imre atyától, és akkor ott csütörtökön egész nap, vagy bocsánat, pénteken egész nap ott vannak, ott alszanak, és szombaton ebéd után jönnek haza. Ismerkedés van, játékos foglalkozásuk, ezt általában a diák önkormányzatnak a tagjai szervezik. A diák önkormányzatot vezető tanár és a 9. osztályfőnök, ez jelen esetben Jeremias Csaba tanár úr lesznek ott, illetőleg akinek kedve van felsőbb éves diákok közül, vagy pedagógus kollégák közül kilátogatnak ilyenkor. Ugyancsak újdonság lesz az ebben a tanévünkben, hogy hivatalosan már a nyár folyamán megtörtént az együttműködés megkötése a Grosics Akadémiával. Ugye a Szeged-Csanád Egyház megye eddig Gyulán működtette a labdarúgó utánpótlás nevelésére egy ilyen labdarúgó akadémiát, egészen általános iskolás korú gyerekektől kezdve középiskolásokon keresztül, és mivel ez az akadémia most a nyár folyamán áthelyeződött legalábbis a középiskolások részére Szegedre, így az ottani labdarúgó edzéseken, vagy egyáltalán a Grosics Akadémiával leszerződött tanulók középiskolai oktatását pedig itt nálunk Istereken fogjuk megoldani. Úgyhogy 17 focista tanuló fog érkezni a következő tanévben, nyilván a 4 év folyamra egyenletesen elosztva. Ők azok, akik a szegedi nagycsapat utánpótlását biztosítják. Ott alakítottak ki számukra kollégiumot, tehát az edzések, a szállás kollégiumi ellátás az ott lesz Szegeden, és akkor minden reggel jönnek ide hozzánk tanulni, utána mennek vissza Szegedre, és akkor ott folytatják az edzést, illetve a felkészülést a meccsekre, tehát azt gondolom, hogy ez mindenféleképpen színesíteni fogja az iskolánkat, és új lendületet visz ide a mindennapi életbe. Másrészt pedig szeretnénk, ugye jó pár évvel ezelőtt volt már lehetősége a felnőtteknek, hogy az iskolánkban érettségi bizonyítványt szerezhessenek, úgyhogy most megint úgy gondoltuk, hogy itt az idő, hogy levelező tagozat formájában a 16. életévüket betöltött felnőttek részt vehessenek képzésben, vagy hát nem feltétlenül feltöltöttek, ugye itt az az alapvető kritérium, hogy 16 éves életkort betöltsék, heti 2 délután felkészülhetnek, ugyanígy 4 évig tart a képzés, tehát 8 általánoson kívül nem igényel semmiféle előképzettséget ez a fajta oktatás. Azért vannak délután a képzések, hogy ugye a munka mellett is elvégezhető legyen, tehát lehetőséget szeretnénk biztosítani mindazoknak, akiknek valamilyen oknál fogva eddig nem sikerült érettségit szerezni, viszont szükséges a munkájukhoz, vagy előrelépésükhöz,
akkor megadjuk a lehetőséget itt felnőttek gimnáziumi osztályában, egy levelező oktatás formájában, ugyancsak szeptember 1-től. Szombathelyi Ágnest, a Kisteleki Alapfokú Művészeti Iskola igazgatóját kérdeztük a következő tanévről és az induló tanszakokról. A Kisteleki Alapfokú Művészeti Iskola igazgatóját, Szombathelyi Ágnest kérdezzük a Művészeti Iskola 2021-es tanév kezdetéről. Először is köszöntöm Önt. Mit tudhatunk ebben a tanévben, mik várhatóak? Most már mondhatom biztosra is, mert biztos megerősítést kaptunk központilag, hogy nem lesz digitális oktatás, vagy legalábbis nem digitális keretek között indul a tanévünk. Az, amiben biztosíthatom a szülőket a járványügyi helyzettel kapcsolatban, hogy a művészeti iskolai oktatás az nagyon-nagyon alkalmas arra, hogy ezeket az előírt nagyon szigorú szabályokat, aminek meg kell, hogy feleljünk egészségügyileg, azt be tudjuk tartani. Ugyanis nálunk kiscsoportos foglalkozások keretében zajlik a tanítás. A zenei órákon egy, maximum 2-3 gyerek vesz részt, illetve a csoportos foglalkozásokon is kevesebb, mint 15 gyerekkel dolgozunk együtt. A termeink alkalmasak arra, hogy betartsuk a távolságokat, illetve mindenféle higiéniai eszközöket beszereztünk ahhoz, hogy biztonságosan tudjuk elkezdeni az oktatást. Milyen tanszakok indulnak ebben az évben, erről mit tudhatunk? Változatlan módon szeretnénk indítani a tanévet, ugyanazok a tanszakok, mint eddig, megpróbálom a teljesség igényével elmondani. Tehát zenei tanszakokban vonós tanszakaink indulnak, a fúvós tanszakaink, zongora, ütő és a gitár, illetve a grafika és a néptánc csoportjaink, és nagyon remélem nem hagytam ki senkit, vagy semmelyik tanszakot a felsorolásból. Ami változás lesz az idén, hogy egy kolléganő magánéleti dolgaiból adódóan már nem fog nálunk tanítani, ő a Kucsoráné Kálmán Erika, aki nagyon sok évet tanított nálunk, és nagyon sajnáljuk, hogy idéntől ő már nem lesz. Ő zongoratanárnő, de nem kell aggódni, mert az ő helyét ugyanolyan jó képességekkel rendelkező tanárok fogják átvenni, az ő diákjait, tehát a tanszaka nem szűnik meg, ugyanazon a színvonalon tudjuk az zongorista növendékeket tanítani. Mészáros Rudolf kollégám pedig nyugdíjas lesz majd szeptember elejétől kezdve, és ő félállásban marad nálunk, és félállásban, vagy hát óraadóként egy új gitáros kollégával fog bővülni a csapatunk. Ennyi, ami a változás. Egyébként ugyanazokkal a feltételekkel várjuk a gyerekeket, mint eddig. Mert az előbb azt mondtam, hogy más változás nincsen, de egy nagyon-nagyon jelentős változtatást szeretnénk csak az idei tanévre, azért, hogy az elmúlt hónapokban meggyengült anyagi helyzetű családokon egy kicsit tudjunk segíteni, ezért a térítési díjunkat erre a tanévre, és kihangsúlyozom, hogy erre a tanévre, tehát egy kicsit csökkentenénk, ami éves szinten 5000 forintot jelent, éves szinten 20000 forint szokott lenni a térítési díjunk, most 15 lesz idén, ami azt jelenti, hogy fél évente 7500 forint. Remélem így tudjuk a terheiket a szülőknek csökkenteni. Ugyanúgy érvényes továbbra is a tandíj kedvezménynek a jogosultsága, tehát a hátrányos helyzetüket jegyzői nyilatkozó, vagy jegyzői határozattal igazoló családok gyermekei tandíjkedvezményben részesülnek, akkor akinek nem jár ez, annak mi csökkentjük a tandíját,
de bármilyen problémája van, adódik egy családnak. Nagyon kérem önöket, hogy forduljanak hozzánk, és igyekszünk megoldani. Mit tudhatunk a beiratkozásról, fontosabb időpontok és információkról? Ebben egy kis változás hozott az elmúlt hónapoknak, hoztak az elmúlt hónapoknak az eseményei. Májusban meg szokott történni már a beiratkozásunk nagy része. A már járó növendékeink visszajelentkeztetése. Ez online keretek között nem tudott megvalósulni 100%-osan. A szülők biztosan emlékeznek, hogy egy szándéknyilatkozatot kértünk, hogy töltsenek ki interneten. Interneten továbbították nekünk, de ez nem egyenértékű a jelentkezési lapok kitöltésével. Amit sajnos most kell, hogy pótoljunk, így a kollégáimnak, vagy kollégáimra nagyobb feladat hárul, mint az eddigi években, mert elő kell az összes gyerkőcöt keríteni, és a szülőkkel kitöltetni a jelentkezési lapokat. A tanévkezdés első pár hetében számítsanak a szülők arra, hogy felkeressük a gyerekeket az iskolában, a tanórákon, vagy a napközi keretében, a volt növendékeinket, illetve a most beiratkozó új növendékeinket, és eljuttatjuk a gyerekeken keresztül a jelentkezési lapokat hozzájuk. Természetesen itt az iskolában, az irodában is lehetőség van rá, hogy jelentkezési laphoz jussanak a szülők, úgyhogy várunk szeretettel minden érdeklődőt. Ez szeptember 15-éig kell, hogy lezajlódjon a jelentkezési időszak, de már az második héten, tehát elkezdődik elsőjén a tanév, és a következő héten nálunk már tanítási órák fognak folyni. Néptánctábor tartottak Csengelén. A szervezőt, Kalmár Gergőt és az egyik tánctanárt, Szatmár Évát kérdeztük a táborról. Néptánctábor tartanak Csengelén, erről kérdezzük a szervezőt, Kalmár Gergőt. Először is köszöntöm Önt. Mit tudhatunk erről a táborról? Hányadik alkalommal rendezik meg, és milyen programokon vettek részt a gyerekek? Én is köszöntöm. A tábort közel 10 éve szervezzük meg itt Csengelén. Egy nyáron többet is szoktunk szervezni, ugye korosztályos táborokról van szó, a 4.-5. osztályosoktól kezdve a gimnazistákig. Most pillanatnyilag a gimnazistáknak van a táboruk, nekik második alkalommal. A szakmai programok mellett, mint a próbák, különböző csapatépítő tevékenységeken vettünk részt. Ebben volt élő honfoglaló játék, volt egy kerékpáros kis kirándulás Kiskumajsára, ott egy délután strandolással töltöttünk el, illetve hát ugye ez már azért egy nagyobb korosztály, egy kis szabadidőt is hagytunk nekik, hogy úgy tölthessék el az idejüket, ahogy szeretnék. Kik azok a tánctanárok, akik tanítanak ezen a néptánctáboron? Ezekben a táborokban már hagyományosan meghívott oktatókkal dolgozunk. Természetesen Szatmár Éva, mint a csoportok vezetője, jelen van a táborban, a női részét ő tartja az oktatásnak. Idén 2 tanárunk is van, aki elvállalta a felkérést. Az egyik Csókási Imre, ő tőle délaföldi táncokat tanul a fiatalság, illetve a másik Dudás Bence, tőle pedig kalotaszegi táncokat. Hogyan zárul ez a tábor? Esetleg készülnek-e valami közös tánccal a gyerekek? Az az igazság, hogy a tábort rendhagyó módon kezdtük, tehát a táborzáró ünnepséget a tábor elején tartottuk meg, ugyanis, mint említettem, az egyik oktatónk Dudás Bence, ő a Csólyospárosi Kalapos Táncegyüttesnek a vezetője, és tőlük kaptunk egy meghívást múlt hét szombatra, egy vacsorával egybekötött táncházas mulatságra, ahol nagyon-nagyon jól éreztük magunkat. Néptánctábor tartanak Csengelén, az egyik tánctanárt, Szatmári Évát kérdezzük a táborról. Először is köszöntöm Önt. Milyen táncokkal ismerkedtek meg a résztvevő gyerekek? Hát ebben a táborban most délalföldi és kalotaszegi táncokat tanultunk, vagyis hát a délalföldit igazából már tanultuk, abból koreográfia összeállítása volt a tánctábornak a feladata.
két teljesen különböző táncanyag. Ugye a délalföldi ez egy ugrós, a kalotaszegű pedig egy forgatós tánc. De ezek a gyerekek táncolnak már 10-12 éve, úgyhogy ők már nagyon sokféle táncot tudnak. Akik nem ismerik a néptáncot és a néptánc világát, miért is ő ajánlott? Hát elsősorban nagyon jó mozgásforma. Főleg ugye kiskorban a gyerekek nagyon sokat ugrálnak, szaladgálnak, és ugye nem mellesleg megismerkednek a saját népünknek a hagyományaival, táncanyagával, játékaival, dalaival. Érdemes lenne a nagyoknál belehallgatni egy ilyen esti buliba, ahol most a fiúk már zenélni is tudnak, és akkor így egymás után éneklik a gyönyörűbbnél gyönyörűbb népdalokat. Ezen kívül pedig nagyon jó közösségi élmény. Ugye a gyerekek elég kicsi kortól kezdik, vagy csöppennek bele, és akik ebbe belenőnek, azok egy olyan közösséghez tartoznak, ami szerintem mindenképpen egy pluszt ad. Azon túl, hogy mozgáskoordináció, figyelem, tartás, egymásra összehangolódás, tehát ezek mind hozzátartoznak a néptánchoz, és egy nagyon jó közösség alakul közbe. Hány éves kortól ajánlott a néptánc, és hogyan lehet csatlakozni? Hát én egész kicsi gyerekekkel is foglalkozom már. Balázstyán az óvodában 4 éves kortól két csoportunk is működik, tehát egy középső osztály, vagy középső csoportos korosztály és egy nagy csoportos korosztály. De a művészeti iskolában, a Kisteki Művészeti Iskolában első osztálytól lehet beiratkozni, Kisteleken és Balázstyán. És hát nyilván minden korcsoportnak megvan az óvodába, úgy kezdjük, hogy nagyon sokat játszunk, és igazából csak táncos lépéseket tanulunk, nem pedig határozottan táncot. Aztán később ugye erre építjük fel a további anyagot, és egészen gimnázium közepe tájáig lehet hozzánk járni, akkor sajnos kiöregszenek a gyerekek idézőjelbe. És hát az a célunk, hogy maradjanak azért ebbe. De nekem az a tapasztalatom, hogy aki kicsi kortól elkezdik, és átlendülnek a holdponton, mert mindig van egy ilyen holdpont minden gyereknél, ők már megmaradnak. Tehát ezek a gimnazista gyerekek, akik most itt vannak, ők már biztos, hogy egész életükben néptáncosok lesznek, szerencsére. Egy ilyen tábor lebonyolításához milyen feltételek szükségesek? Hát egy ilyen tábort nem egyszerű, a szervezése nem egyszerű. Nyilván anyagi vonzata is van, meg nagyon sok szervezést igényel. Nagyon sok segítséget kaptunk a Kisteki Művészeti Iskolától, a Cuhári Kulturális Egyesülettől, Szegedről, a Balázstyai Önkormányzatnak nem győzünk hálálkodni, ők rengeteget segítenek nekünk. A Csengelei Önkormányzattól kapjuk a próbatermet, tehát őnekik is ezúton szeretnék megköszönni, és természetesen ugye ez nem csak az oktatóknak feladat, hanem a mi vállunkról veszi le a Gergő a feladatot, amikor ő az ilyen szervezési dolgokat megoldja helyettünk, és akkor nekünk úgymond csak a kellemes részével kell foglalkozni, hogy táncot tanítsunk. Úgyhogy köszönjük szépen mindenkinek!